Sziasztok, újra bemutatom a terepet, szóval itt mentem végig. Ja, és ez a videó elhagytam az irataimat a második része. Ez a videó felkerül a Horváth Gyuri Official YouTube csatornára, a Gyuri Mátyás YouTube csatornára és a Bölény Creed YouTube csatornára, vagyis a fő csatornámra. Itt mentem végig, ezt az útvonalat még megmutatom, onnantól a végére érünk, onnantól már nem, mert nem szeretnék személy azonosságot elkövetni, semmivel visszaérni, úgyhogy nem. Majd ha bemutattam ezt, akkor majd ott megmutatom majd a többit is. Errefele jártam, de semmi, már 15-ére járom végig ezt az útvonalat. Egy piros személyigazolvány tartóban volt az összes iratom, és nincs meg. Pedig elég feltűnő szín, szándékosan azért választottam azt a színt, amikor megvettem a boltba, mert feltűnő, és ha kiesik az evemből, vagy ilyesmi, akkor könnyen meg lehessen találni, és könnyen észre lehet venni a dolgokat. Közben jönnek itt az autók, hatalmas. Nem semmi, újra előre kell. Nem, mi? Basszus, annyira ideges vagyok, hogy össze-vissza beszélek. Azt se tudom már, hogy mit videózok, félre is beszélek, nem semmi. Majd hamarosan újra mutatom majd a terepet. Szóval nem tudom, mi ez a nagy forgalom. Ezen a környéken jártam. Úgyhogy, ja, aki dömsödi, vagy aki nem dömsödi, és ismeri Dömsödöt, tudja, hogy miről beszélek. Legyen ennyi elég. Tényleg nem akarok visszaélni semmilyen személyazonossággal. Eskü. Csak azért csinálom ezt a videót, meg azért csináltam a többi videót is, igazából ez a második videó, hogy meglegyen az iratom, és ne kelljen újat csináltatni, de szerintem ebből mindenféleképp új lesz. Már a rendőrséggel beszéltem, felhívtam őket, és hát igazából ők azt javasolták, hogy csináltassak újat, de felesleges addig, ameddig nem nézetetem vissza a kamerákat. Fater és a bátyja eljött errefele. Hamarosan itt lesz egy nagy tócsa. Azt hiszem úgy hívják. Tehát valami ilyesmiféle, vagy valami ilyesmi. Úgyhogy igazából, ja, nem tudom, arra ott megszakad a kép, arra emlékszem, hogy a zsebemben volt, elővettem, és utána visszatettem, és onnantól olyan képszagadás van, hogy olyan vastag volt rajtam a kabát. Fogalmazunk így, kabát, hogy nem vettem észre, hogy egyáltalán kiesik, de tűzpiros színű, tehát igazából elég feltűnő szerintem. Úgyhogy ja, túl sokszor mondom azt, úgyhogy ja. Fater meg a bátyja eljött ide, erre a részre, többet nem mutatok,
Úgyhogy, ja, elvileg itt is megkotorták a dolgokat. De, vagy nem elvileg, hanem megkotorták. Itt is, meg itt is, itt is, és itt is. És forduljunk vissza, erre már nem, alapból nem jártam. Már ittól jövök vissza, itt nem jártam, tehát alapból sem lehet itt, max esetleg itt, de hát akkor azt észrevettem volna, ha ide esik bele, mert víz van benne, és fröccsen, vagy csattan, vagy mi a szar, nem tudom. Annyira nem vagyok jó ezekben, úgyhogy most megállítom a videót, és majd ott fent majd újra találkozunk. Mert igazából ugyanott kell visszamenni, ahol tartanak a dolgok. Úgyhogy igazából ennyi jelenleg ez a videó, majd ott fent a dombon újra találkozunk. Addig is, sziasztok! Ott van egy szarmotor. Nem csak a kinézete, nem tudom videón hogy jön át, de még a hangja is nagyon szar. Ja igen, ameddig nem vagyok az 51-esen, valamennyire, vagy nem tudom, hogy mennyire lehet hallani a hangom, ott van egy autó. Nem szeretnék személyazonosságot elkövetni, tényleg nem, mert például ha bent van egy videóban az autó, nem tudok beszélni, rendszám meg ilyesmi, úgyhogy ja, nem szabad. Léci, ha ezt lássátok, akkor írjatok Facebookon, ha valaki megtalálja, Gyuri Mátyás, Bölénk Reed és Horváth Gyuri, mind a 3 Facebookon elérhető vagyok. Ezt nagyon megköszönném, ha valaki megtalálná helyettem, ha én addig nem találom meg. Úgyhogy ja, hétfőn megyek majd a rendőrségre, hogy nézzék vissza a kamerán, hogy valójában mi is történt. Viszont most tényleg megállítom, majd a dombnál találkozunk. Oké, már lassan itt vagyunk, újra meg kell állítani a videót. Oké, újra itt vagyok, már remélem nem találkozok össze senkivel. De megint meg kell állítanom, bocsi. Szóval itt jöttem végig. Itt vannak a cuccok, ott van az a domb. És hát itt sem lehet. Ez nagyon feltűnő. Ja, azt nem tudom, már mondtam már, hogy felhívtam a rendőrséget, és azt javasolták, hogy menjek be az okmány irodába, és csináltassak egy újat. De ameddig nem megyek el a rendőrségre, megnézettetni a kamerafelvételt, addig szerintem lényegtelen. És újabb megállítás, megint jön valaki. Oké, ember letisztázva, nevet nem árulok el. Szóval itt jöttem végig, de itt sincsen amúgy semmi, ami tűzpiros a kerítésen kívül. Úgyhogy igazából, ja. Hát itt már igazából lényegtelen mutatni, de az előző videó megállt. Erről a részről kezdtem el a videózást, úgyhogy ja. Csak megállt, és ahol ezt a videót elkezdtem, ott már a felénél tartottam, itt jöttem végig. És hát itt már egyáltalán nincs, sajnos. Ha valaki megtalálja, akkor kikérlek, hogy írjon
Oké, ez a videó ennyi lett volna. Előre is nagyon szépen köszönöm, aki megnézi ezt a videót, és ha valaki megtalálja, akkor szóljon. Köszönöm szépen, sziasztok!